Köszöntöm Önöket! Struc Luca vagyok. Engedjék meg, hogy a következő néhány percben bemutassam Tetétlen községet, mint a legjobb önkormányzati gyakorlat döntősét. Kérem, kössék be magukat, és vegyék fel a védőszemüvegeket, mert ami most következik, az veszélyesen jó lesz. Nos, hát kezdjünk is bele. Tetétlenen a Struc 1-es telepen élek társaimmal. Képzeljék, ezen a telepen mi vagyunk a 3. generáció. Előttünk már több 100 Struc társam nevelkedett itt. 4 évvel ezelőtt még pulykákat akartak helyettünk. Pulykákat, értik? De szerencsére kedves polgármester asszonyunk minket választott. Mi nagyon szeretünk itt élni. Csodánkra járnak az országból mindenhonnan. Pár hetes korunkban érkezünk Tetétlenre, és a sok gondoskodásnak köszönhetően, amit a közmunkásoktól kapunk, combosodunk, tollasodunk, és 10 hónapos korunkra már elérjük a 100 kilót. Bizonyám, a nagyobb tesóim akár 130 kilósak is. Sajnos nagyon imádják a húsunkat, a tollunkat, mindenünket. Felhasználnak szőröstől, bőröstől. Utoljára a Hajdunánási közfoglalkoztatási kiállításon még díjat is nyertek a belőlünk készített pörköltből. Úgy hallottam, hogy már megint nem bírnak magukkal. Most csinálnak egy húsfeldolgozót, ahol minket fognak elkészíteni, hogy majd a szociális boltjukban, amit nem sokára megnyitnak, és ahol szintén a közmunkásaik dolgoznak, majd ott árulják a finom húsikánkat. És képzeljék, ha nyernek ezek a nem tetétleniek, akkor még csinálnak még egy Struc telepet, ahol még több közmunkás fog dolgozni, és belőlünk még több fog élni ebben a szép kis falucskában. Hát szóval végül is én szorítok nekik, mert nélkülük nem lennék én sem. Úgyhogy önök se legyenek tétlenek. Hajrá Tetétlen!